Kicsori. Kicsori. Következő kérdés. Tehát egy bögre rizs, egy bögre valamilyen hántolt hüvelyesféle, vagy ezeknek a megfelelő arányos többszöröse. Minimum 4, maximum 16-szoros vízben megfőzni. Ha 4-szeres vízben, akkor egy sűrű rizskása lesz, ha 16-szorosban, akkor nyák. Kevés fűszer, ami lehet só, fekete bors, vagy akár színes borsok, római kömény, adzsváin, kalondzsi. 4 egészséges ember számára 4 kísérője van. Ghee, amit a főzésnél is lehet alkalmazni, vagy utána olvasztott ghee-vel nyakon önteni. Joghurt, AB mjölk, aluttej, valami ezek közül. Acsár, ami a pickle, ez bármilyen lehet, tehát ami kapható. Illetve pápar, ami egy spéci babféléből készült, vékony napon szárított lepény, amit meg kell sütni, vagy csak úgy simán minden zsiradék nélkül, vagy valamilyen zsiradékban. Kész, ennyi az egész. Következő kérdés. Én ezt azt hittem, hogy mit csinálja.